Hölgyeim és uraim, köszönöm, hogy eljöttek erre az eseményre. Igen, azt mondom, hogy történelmet írunk a mai nap folyamán. A mai nap Budapesten leszáll a mai kor legmodernebb technológiájával épített repülőgépe. Ez a mai mérnöki tudás legfontosabb szintű innovációja a légiközlekedésben, és ez az innováció itt van volt Magyarországon, itt van volt Budapesten. Általában ezek a nagy méretű innovációk, vagy nagy volumenű innovációk csak időben jutnak el ide hozzánk, de most mi vagyunk a sor elején, és ez a géptípus éppen csak mostanság jelenik meg a piacon, és ennek egyik haszonélvezője már most Budapest és Magyarország tud lenni. Néhány szóval szeretném önöknek bemutatni azt, hogy jelenleg hol áll a vizen, milyen terveink vannak, hogyan látjuk a jövőnket. A tavaly évben 34 millió utas szállítottunk, folyamatosan növekedtünk az elmúlt 15 évben, ami mutatja az üzleti modellünknek az eredményességét, időtávolságát, hogy ezt a növekedést minden évben produkálni tudunk, függetlenül attól, hogy éppen milyen világgazdasági helyzetben vagy milyen piaci környezetben tevékenykedtünk. Jelen pillanatban közel 200 ezer járat repül el évente. Egy kicsit másként gondolkodunk ezzel kapcsolatban, az azt jelenti, hogy minden másfél percben fel vagy leszáll egy vízzel repülőgép a világ valamelyik pontján. 44 országban 146 repülőgépet üzemelnek vízzel járatok, és több mint 650 útvonalon közlekedünk, mert tényleg elmondhatjuk magunkról, hogy mára ez egy igazán európai platform lett. Továbbra is Közép-Kelet-Európa van az üzletünk központjában, az üzletünk fókuszában. Ezen belül nyilván Magyarországnak alapvető szerepe van. A légitársaság Magyarországról indult. A légitársaság magyar zászlót hordja a repülőgépeken, és a légitársaságot a magyar hatóságok licenszelik. Tehát ez a légitársaság magyar. Bárkiben, bármely kételjük megnél fel ezzel kapcsolatban. Ugyanakkor azt mondjuk, hogy egy globális iparágban tevékenykedünk, és globális szinten kell tudni megméretetni magunkat, ezt is tesszük. Közép-Kelet-Európai Európa piacain, de ugyanakkor megjelentünk Nyugat-Európában is. Megalapítottunk egy angol légitársaságot, a Wizz Air UK-t, ami egyrészt a Brexitre adandó potenciális válasz, már igaz egyelőre lesz, vagy hogy lesz, de minden esetben mi ott vagyunk rajta, hogy bármilyen kimenete is legyen ennek a folyamatnak, mi tovább tudjunk üzemelni, úgyhogy az utasok ne érezzék meg ennek bármilyen következményeit. És igaz, megjelentünk a bécsi piacon is az elmúlt időszakban, és úgy gondoljuk, hogy ez az üzleti modell, ez a fogyasztói modell, amit mi reprezentálunk, ez abszolút univerzális, tehát teljesen függetlenül attól, hogy melyik ország, melyik piacán vagyunk jelen, ugyanolyan fogyasztó igényeket kívánunk kielégíteni. A fogyasztók biztonságosan utazni szeretnének, minél kevesebbet akarnak érte fizetni, tehát erre mondjuk, hogy ez egy commodity üzlet, és igaz, az a légitársaság nyer az ilyen üzletben, amelyik a legalacsonyabb költségeket tud üzemeltetni a járatét, és ebben ma már a Wizz Airnek piaci vezető szerepe van egész Európában. Megpróbáltuk megfogalmazni, hogy mi van előttünk, és ez a úgynevezett Wizz 300 modellbe lett ültve. Mi azt gondoljuk, hogy kb. 8 év távlatában, 2026-27 magasságában a Wizz Air 300 darab repülőgépet fog üzemeltetni, az jelen pillanatban az a 109. repülőgépe a légitársaságnak. Akkor elviszünk kb. 100 millió utas, az idén kb. 40 millió utas fogunk szállítani. 600 ezer repülés fogunk végrehajtani egy évben, ami azt jelenti, hogy minden 25 másodpercben fel vagy leszáll egy vitelgép. És igaz, kb. 8 évre vagyunk ettől a víziótól. Az eladásaink 70%-a mobil eszközökön fog történni. Mint egy 1 milliárdos látogatókörre számítunk a honlapunkon. Kb. 10 ezer alkalmazottunk lesz akkor, ami azt jelenti, hogy évente kb. 1000 alkalmazottal bővül a cég. Ez nem hiszem, hogy ez egy ilyen légből kapott vízió lenne. Azt gondoljuk, hogy az elmúlt 15 évben megalapoztuk ennek a víziónak a realitásait.
és nyilván mi azt mondjuk, hogy amilyen érdekes volt, vagy eredményes volt az elmúlt 15 évünk, legalább annyira érdekes, vagy eredményes lesz a következő 15 évünk is, ha nem még jobban. Ha megnézzük a jelenlegi évünket, 2019-et, csak ebben az évben 71 új útvonalat jelentettünk már be, és még nincsen vége az évnek, valójában az éveleink vagyunk csak. Mint egy 1000 alkalmazottal bővül a vállalat, megnyitunk egy új bázist Krakkóban, illetve 15 új repülőgépet hozunk a flottába, tehát masszívan bővülünk. Igaz, kb. 20%-os növekedési rátát produkált vállalat az indulási óta, továbbra is még ezen a nagyságrenden is kétszermennyi növekedésre vagyunk képesek, 17-18%-kal fogunk növekedni. Ami azt jelenti, hogy nem csak az a 4500 munkahely teremtődött meg, amely a Wizzairnél számolódik, de emellett 31-32 ezer ember a Wizzairből él, vagy a Wizzair miatt van munkája, a kiszolgáló ágazatokban, illetve azokban az ágazatokban, amelyek élvezik a Wizzair tevékenységének az előnyeit. És akkor nézzük meg Magyarországot. Magyarországon is folyamatosan fejlesztünk, igaz Magyarország azért már egy megalapozott piaca a légitársaságnak, de az idén is eddig már 6 útvonalat bejelentettünk, még egyszer mi az év elején vagyunk. A teljes befektetésünk itt közel 1,8 milliárd euró, tehát jelentősen befektetünk Magyarországon folyamatosan. Nyilván ezáltal a növekedés által egyre több alkalmazottunkban itt újabb repülőgépeket hozunk, egy repülőgépben bővül a flottánk itt Budapesten, ami azt jelenti, hogy már több mint 6 millió székkapacitást kívánunk a piacnak, ami közel 10%-os növekedés, és még egyszer még nem vagyunk az év végén. Itt is rengeteg munkahely teremtődött a vizeltevékenysége által. Kb. 1000 ember dolgozik, 1000 alkalmazottunkban itt Magyarországon, emellett 4500 munkahely jött létre a tevékenységünk által. Mi vagyunk a piacvezető légitársaság Magyarországon, mintegy 36%-os piaci részesedésre. Hát több mint minden harmadik utas, aki Magyarországra jön, vagy Magyarországról megy, az a vizeljáraton utazik, és ezáltal jócskán megelőzzük a versenytársainkat. Eddig mintegy 30 millió ember utazott a vizerrel a történelmünk folyamán, igaz ez 15 év. Ebből az utolsó évben, 2018-ban 5,2 millió utas. És úgy gondoljuk, hogy ez a növekedési pálya, amit fel van vázolva, ez alapvetően a jövőben is található lesz, és arra törekszünk, hogy ezt a növekedési pályát tovább folytassuk. És akkor beszéljünk egy kicsit magáról a repülőgépről. Tényleg azt gondolom, hogy óriási lépést teszünk ezt a repülőgéppel. Ez egy game changer, ahogy az angol mondja, azt gondoljuk, hogy egy más stratégiai pozíció származható egy ilyen repülőgép típusból, mint a korábbiakból. Igaz, itt az elmúlt hetekben szerintem, az elmúlt napokban egészen bejárta a sajtót az igény Budapesten, hogy a repülőtérnek az ajszintje csökkenjen, igaz, még egy hét sem telt el, mivel hoztunk is egy repülőgépet, ami fel olyan zajkibocsátással működik, mint a korábbi repülőgépek. Tehát én úgy gondolom, hogy abszolút próbáljuk érzékelni, hogy mik az igényei, az elvárásai a környezetünknek, amelyben működünk, és akkor erre megfelelő módon tudjunk reagálni. Ez a repülőgép egy tökéletes reakció erre. Ez az a legzöldebb repülőgép, nem csak a leghalkabb, a legzöldebb is. Mindenféle kibocsátásban messze-messze alulmúlja a korábbi repülőgép típusokat. Hogy ezt demonstráljuk, hogyha megnézzük a széndioxid kibocsátását a különböző légitársaságoknak, az új repülőgépünknek a széndioxid kibocsátása fel akkora, mint a Lufthansa-é. Tehát most is körülbelül 60%-ban vagyunk a Lufthansa-hoz képest, messze mi vagyunk a legkörnyezetbarátabb, a legzöldebb légitársaság egész Európában, de ezáltal a repülőgép típussal pedig még tovább növeljük ezen versenyelőnyünket, és úgy gondoljuk, hogy ez egy olyan versenyelőny, ami egyre inkább számít. Szerintem egyre inkább környezettudatosabbá válunk, egyre inkább fontossá válik az, hogy egy-egy légitársaságnak milyen hatása van a környezetre. Mi folyamatosan fejlesztjük a flottánkat, folyamatosan innováljuk a tevékenységünket. Ez mutatja az is, hogy a repülőgépeink átlag életkora alig haladja meg a 4 évet,
megérítem, hogy ezt összevetjük a Lufthansa-val, akkor kb. Harmad olyan korú repülőgépekkel repülünk, mint a Lufthansa-ja. Tehát szemben azokkal a percepciókkal, hogy minél drágább egy légitárság, az annál jobb. Hát itt azt mondom, hogy pont bebizonyítanám azt, hogy minél hatékonyabb, minél kedvező költségstruktúrával működőbb egy légitárság, annál jobb, mint a drága, nem hatékony, elavult flottával, zajosan működő légitárság. És úgy gondolom, hogy ez a kompetitív előny az egyre fontosabb lesz a jövőben. Tehát 256 darab jön ebből a repülőgépből, ez az első példa, tehát ez még 255 fogja követni, 184 A321-es a nagyobb testvér, ez 239 székkel érkezik, illetve 72 a kisebb testvér, ez még 186 székkel érkezik. És így néz ki a flotta terve a következő időszakban. Március végére 112 repülőgépben lesz a vizernek, ez különösen növekedni fog, és nagyjából 2026-27 magasságára közelítjük meg a 300-as számot. Egyelőre ezek a számok azt tükrözik, ahogyan a megrendeléseink le vannak adva, tehát ezek mind jogi kontraktusokban alapuló számok. Nyilván ezek idővel változhatnak, emellett még van a légitárságnak jó néhány opciója arra, hogy ezt a flotta méretet változtatni tudja. Hát ezért mondjuk azt, hogy kb. 8 év távlatában el fogunk érni a 300 gépes repülőgép flotta. Amit ugyancsak nagyon fontosnak tartunk azt, hogy mi elkezdtük ezzel kb. 2-3 évvel, hogy konvertáljuk a flottánkat 320-as típusú repülőgépről 321-esre. Ez év végére, 2019 végére 50%-a kapacitásainak 321-es géppel lesz megrepülve, és mint ahogy látjuk, ez folyamatosan megy föl, tehát még hatékonyabb, még gazdaságosabb, még olcsóbb repülést hozunk a rendszerünkbe, ami nyilván azt jelenti, hogy egyre kedvezőbb feltételekre, egyre kedvezőbb árakkal tudunk a piacra menni, hogy minél nagyobb keresetet stimuláljunk a légi közlekedésre. Néhány további mérce a repülőgép hatékonyságával kapcsolatban. Tehát, mint ahogy említettem, ez mai korunk leghatékonyabb keskeny törzsű repülőgépe. Sem az Airbusnak, sem a Boeingnak, se senki másnak ennél hatékonyabb repülőgép típusa nincs. A Pratt & Whitney hajtóművek, amikről már említést tettünk, 15%-kal kevesebb üzemanyagot fogyasztanak, mint a korábbi típusoknak a hajtóművei. Egyébként most a pilóták, hogy repültük ezt a gépet Hamburgból Budapesten, mérték, hogy mi a fogyasztása, az üzemanyag fogyasztása a gépnek. 19%-kal fogyasztottunk kevesebbet, mint a 321-es jelenlegi változat. Tehát ha összevetjük ezt mondjuk a 320-assal, akkor az egységköltsége ennek az útnak kb. 25%-kal alacsonyabb volt, mint hogyha 320-assal repülünk volna. Körülbelül fele az zajszintje, 43%-ot mond a gyártó, de ez inkább 50%, tehát nagyjából fel olyan zajszinten repül ez a repülőgép, mint a korábbi típusú repülőgép. Nyilván a hajtóműnek a hatékonyságából, illetve a zaj szennyezéséből kifolyólag. És igaz, 9-szer több ülés van a repülőgépben, mint a korábbi 321-esen, ami ugyancsak a gazdasági hatékonyságát javítja, növeli a terméknek, illetve a tevékenységnek. Mindez azt jelenti, hogy ha összevetjük a jelenlegi 320-as repülőgép operációnkkal, ez a 321-es NEO repülőgép típus 20%-kal alacsonyabb egységköltséget tud produkálni. Most el lehet gondolni, hogy mit lehet 20%-os költségkedvezménnyel kezdeni. Nyilvánvalóan az a célunk, hogy ezt a megtakarítást visszaforgassuk a piacba, kedvező feltételeket, kedvező várakat teremtsünk az utazni vágyóknak, hogy még többen, még többször utazzanak majd. Mint ahogy szerintem ki lehetett találni, ez a repülőgép az itt kezdi megműködését Budapesten. Összesen 7 darab A321 NEO repülőgép érkezik Budapestre egymás követően, ez nagyjából az év közepére fog megtörténni. Ez a budapesti flottának a fele, tehát nagyon hamar konvertálunk itt Budapesten, ami azt jelenti, hogy alapvetően a budapesti piac Magyarország élvezheti az előnyeit ennek a repülőgép típusnak, még mielőtt ez a többi bázisunkon is megjelenik.
holnap indul első útjára a repülőgép, az a Róma, Budapest Róma járat lesz. Ezt követően pedig fel van a sorolva, hogy milyen útvonalakon fog közlekedni. De nyilvánvalóan, hogy hozzuk tovább a repülőgépeket, akkor úgy fog bővülni ennek a repülőgépnek a penetrációja innen Magyarországon. És most megmutatnám, hogy hogyan készült ez a repülőgép. Köszönöm.